Na hát sziasztok srácok, ebben a videóban ma Among Us-ozni fogunk. Igaz, nem biztos, hogy olyan hosszú lesz, de remélem élvezni fogjátok. Na, én indítom is a kört, nézzük, hogy impostor leszek-e. Hát nem, akkor újra. Remélem tényleg, hogy impostor leszek. De itt írogatják, hogy I'm ready, és ez idegesítő, nem baj. Léci. Legyek impostor. Na, nem már crewmate vagyok. Hát itt nincs semmi izgalmas. Na nem baj, menjünk, csináljuk a feladatainkat. De amúgy... Hány impostor is van? 3? Aha. Nem már egyből. Ajaj. Én őszintén félek, mert ezt lehet, hogy egyből elveszítjük. Sokan lépelgetnek ki, szóval elfogjuk. Ja, nem, jó. Oké, ennek örülök. Na, itt van a... És már is vesztettünk, hát ennek nagyon örülök. Na hát itt is vagyunk egy új körben, mert az előző, hát az nagyon elcsesződött őszintén. Mert sokan kiléptek, és ugye így vesztettünk. Nem baj, várjunk emberekre. Na, én indítom is a kört. Vajon impostor leszek? Ki tudja? Na nézzük. Na. Ne, megint csak crewmate vagyok. Ez az. Na hát akkor nézzük is meg, hogy ki van életben, bár gondolom meg mindenki, de azért meg kell néznünk. De mi? Tabletem, a Samsung, nem? Na nem baj. Folytassuk. Na, valaki itt meghalt, szóval kíváncsi vagyok, hogy a szavazáson mi lesz. Kit dobunk ki. Na jó, hát szerinted kire szavazzunk? Vagy szerintetek kire szavazzunk? Én egyáltalán nem tudom. Nem baj, most szavazok rá, ő nekem ilyen gyanús. Basszus, engem kidobtak, mert ez a hülye itt írogatja, hogy én vagyok az impostor. Pedig egyáltalán nem én vagyok az impostor, hát nagyon jó. Nem baj, ezt a kört hát, ha megnyerjük. Jó, de ne, szegény kis állatom. És vesztettük. Ja, nem győztünk. Jó, ez az. Na és hát itt is vagyunk a kövi körben, de ugyanazon a mapon, szóval ez így jó. És megint egy hosszas várakozás következik. Na én akkor szerintem indítom is a kört, mert sokan vagyunk, szóval indítom. Mi van? De mi történik itt? Na, így. Ó, gyerünk. De mi történik? Na hát itt valami hiba történt, szóval ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok!